HU37 RS típusú automata adagolós kazánvezérlő bemutatása következik. A vezérlő egy működő mobil égőfejre van felszerelve, amely most per pillanat éppen nem üzemel, ki van húzva a kazánból, de már a bekötések megtörténtek, ezért most külön a hőmérséklet érzékelőket, hőmérséklet jeladókat nem tudom megmutatni, azonban annyit meg tudok mutatni, hogy a bekötés ventilátorba, illetve a kazán hőmérséklet érzékelője a kazánba be van kötve. A vezérlőhöz tartozik egy darab hőmérséklet érzékelő, mely a kazánba kerül beszerelésre, egy darab termikus jeladó, mely szintén a kazánba kerül beszerelésre, egy darab HMV jeladó az esetleges puffertároló vagy HMV fűtéséhez, illetve egy darab jeladó az adagoló túlmelegedésének védelmére. Továbbá egy darab adagolót tudunk vele működtetni, illetve egy darab ventilátort, valamint 2 darab szivattyút, melyek közül az egyik KF szivattyú, a másik pedig egy HMV szivattyú lehet. Ezen kívül lehet hozzá csatlakoztatni közvetlenül szobatermosztátot, Ethernet modult, illetve ha szükséges, akkor interaktív szobatermosztátot is, valamint még egyéb berendezéseket, melyeket most nem tudok megmutatni, mert itt fel van szerelve ez a készülék, de további riasztó funkciójelzéseket lehet továbbítani vele. Maga a vezérlőnek a kijelzőjén magyar nyelvű menü látható, ez választható a menüprogramból Magyarországon forgalomba hozott termékeknél. A vezérlő mutatja azt, hogy fűtésszivattyú, HMV szivattyú, ventilátor, adagolócsiga, illetve a vészjelzés működik-e ledekkel. Belépés a programban nagyon egyszerű, menügombbal, nyilakkal lehet lefelé, felfelé mozogni a programba, illetve a különböző paramétereket választani, az exit gombbal pedig ki lehet lépni. És megnyomjuk, képernyőválasztás, induló hőmérsékletet lehet beállítani, ezt amúgy a kezdő képernyőről is be lehet állítani. HMV indító hőmérsékletet lehet bejelölni. Kézi üzemmód, azért érdemes egyrészt a kazán feltöltésénél, másrészt pedig a bekötéseknél érdemes kipróbálni, hogy minden megfelelő módon van-e bekötve. Hallható, működik az adagoló, ventilátorsebességet lehet állítani, működik a ventilátor, KF szivattyú, AMV szivattyú, illetve a riasztási funkció. Üzemelési időt hány másodpercenként üzemeljen, leállási idő mennyi legyen, hőmérséklet, riasztás mennyi legyen. Azt mondja, hogy hőntartást be lehet állítani, hőntartási szünetet, befúvás erejét, heti vezérlést lehet beállítani rajta. Van külön szerelői menü, ahol különböző csatlakoztatott szelepeket lehet még beállítani. Kazán, HMV hiszterézist, szobatermosztátot lehet hozzá csatlakoztatni, mint említettem, ehhez külön lehet regisztrálni azt, hogy egyszerű on-off jelzésű szobatermosztátról van szó, vagy pedig esetleg RS kommunikációra képes TEC gyár által gyártott szobatermosztátról van szó. Ugyanígy GSM modul és internet modul is csatlakoztatható hozzá. Adagoló kikapcsolásával a kazánt egyszerű hőmérséklet alapján, mint egyszerű lemezkazánt lehet üzemeltetni. Órát, adagókésleltetést be lehet állítani, ventilátorkésleltetést az üzemelési időnek megfelelően. A szerviz menüben, amelyet külön kód véd, aztán még ezen kívül egyéb finomításokat lehet végrehajtani a vezérlő működéséhez. Amennyiben az van, hogy más nyelven szeretnénk működtetni, nyelvet lehet választani hozzá, valamint van egy gyári beállítás menüprogram, arra az esetre, ha ne talán valaki végképpel állítaná a vezérlőt, akkor egy ilyen optimálisnak tekinthető gyári beállításokra visszaáll a vezérlő. Köszönöm.